Ezt már fölveszem. Hát, ha kell a havernak. Nekem látom alakul. Nagyon jó. 100 éven a hosszabb vezetély, és így a hosszabbítól tudtam kapcsolni. Csak szalagon terül nem jó hozzá tetőtéri kábel. Nagyon jó. Lehetőség kép van. Ugye megüzeli. Nagyon jó. Hát, ha kell valamelyik havernak. Kurva az oda. Nagyon jó. Nekem baszott merül a barna. Jó van. Meg itt van alatt. Antenna, tehát lehet rátudni videós helyből mindent. Aha. Nem kell külön variálni. Ja, igen. Jó van. Jó van. Nagyon jó. Ez volt. Mondom. Kapcsolsz hozzá. Jó van. Nagyon zsír. Nagyon zsír. Mikor basztalak ezt? Nem. Jó. Aztán hülyeskedek? Nagyon jó. És ez visszalezom. Nagyon jó. Bemutatjuk. Na, itt hagyom majd. Figyelj, hogyha kell valakinek szólok. Hát én nem akarom elvinni. Lumájevre nagyon jó, tökéletes. Olyan képporrend hozzuk. Nagyon jó. Zsír. Már is lehet vinni. Nagyon jó. Tessék, adják kettőt, elkemelem a tanácshoz. Jó, nincs szám, szólunk. Annyira adjátok, amennyire akkor ezek nem érdekel. Így lehallod, majd szólok, ha kell valakinek. Nem akarom elvinni, mert nem megyek be. Megyek, sietünk vissza melóba. Annyi. 6-5 képen, tökéletes kép, tükörképorrendben minden. Rácsatornák fog. Nagyon jó. Menjünk mi meg. Nekem ide marha maga. Megyünk, aztán majd Szólunk. majd szólunk, hogy mi van. Mikor? Visszaszólunk. Hát nem tudom, megkérdezni haverját. Mondom, mikor? Átküldted neki?